Kedves nézőink, újból köszöntöm Önöket, ismételten itt vagyunk, itt a Pirkadatban. Ezúttal Lenner Csaba közgazdász egyetemi tanárt köszöntöm. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ahogy szokták mondani, és tessék mondani, most hogy állunk? Úgy az ország egészét, a gazdaságot nézve, és még egy kérdést ehhez fölteszek, ugye itt a híradóban is lehetett látni, a tegnap is volt egy Brüsszelben egy európai csúcs. Zajlanak a tárgyalások és a viták az Európai Bizottsággal, az Unióval, és ugye azt mondják, hogy a források feletti vita az igencsak megcibálja a magyar forintot. Kezdjük akkor az elejével, hogy állunk most? Mert a forint is beleszámít ebbe jelentősen. Hát a közérzetünket jelentősen befolyásolja, hogy milyen a forintnak a vásárló értéke, akár a belföldi piacon, tehát mit kapunk a pénzünkért, milyen a vásárló érték, milyen az infláció. A másik pedig hát a nemzetközi viszonylatban mi a forintnak az árfolyam. Most kivételesen nem állunk annyira rosszul. Én meg kell mondjam, kicsit meg is vagyok lepődve, lehet ez nem látszik rajtam, de az a körülmény, hogy nem kapjuk meg egyelőre a Európai Uniós forrásokat. És annak ellenére, hogy két hitelminősítő is leminősített bennünket az elmúlt napokban, már majdnem bóvli kategóriában van a magyar állampapír, hát annak ellenére azért, tehát 400 forint alatt van a forint-euró árfolyam. És ez ennek nem ellenére rossz. A magyar állampapírokat veszik. Hát annak ellenére, hogy azt mondják le, mind a Standard & Poor, mind a Fitch ugye ezt mondta, hogy leminősítik Magyarországot, veszik. Na hát veszik, mert 16-17%-os a forint árfolyam, vagy a kamat. Állampapírpiaci kamat, hát ez megéri tulajdonképpen a lakosságnak is, akinek van megtakarított pénze, másik pedig hát a nemzetközi piacon is 7%-os átlag kamattal bocsátott ki a magyar állam euró és dollár kötvényeket. Tehát ez a hitelminősítők, hogy leminősítettek bennünket, meg lehet még a harmadik is le fog bennünket minősíteni, ez azt jelenti, hogy a állampapír piaci kamatok tavaszra, nyárra emelkedni fognak. Ezek hosszú futamidejű papírok, tehát nem egyéves papírok, 5 éves, 20 éves, 30 éves papírokról van itt szó, főleg itt a nemzetközi piacokon. Hát 7%-ért venni, tehát előre garantáltan 7%-ért megvenni, hát megéri. Valószínű egyébként, ahogy elmúlik majd ez a válság valamikor, tehát nem fog 10 évig vagy 20 évig egyfolytában válság lenni, azért ezt bizton állíthatjuk, akkor én azt gondolom, hogy hát fizetni kell a magyar államnak ezt a 7%-ot. Lehet akkor már akármit nemzetközi történik. Piacon lehet már 2% lesz. Akkor is fizetni kell a 7%-ot. Akkor is fizetni kell, hát azért veszik. Ugye amikor nyáron beszélgettünk, hogy kapjuk a pénzt, nem kapjuk, én éreztem, nem kapjuk, tehát itt van 2023, én nem tudunk róla, hogy kaptunk volna a Európai Uniótól a helyreállítási alapból pénzt, konstatáljuk is, hogy nem kaptunk, és hát eléggé bizonytalan ez a forrás. Akkor úgy felvetettem jó szándékkal, hogy talán akkor célszerű volna, a magyar állam éppen már tönkre ne menjen, tehát tudja fizetni a kötelezettségeit, menjen a költségvetés, menjenek a közintézmények, állami kiadásokat. Javasoltam azt, hogy nemzetközi piacokra be kell lépni, és hát ez meg is történt, ez a nemzetközi piacokról történő, piaci alapon történő forrásszerzés. Ez egyébként a összegeket úgy nagyjából lehet sejteni, hogy tudjuk, hogy mekkora forrásokról zajlik most a vita, és ezek a piaci alapról történő forrásszerzések, ezek mekkora összegeket jelentenek? Itt nagy pénzek röpködnek, hát az Európai Unióból, amit kapnánk pénzt, az a bruttó hazai terméknek, a GDP-nek egy olyan 5%-a, ami a magyar gazdaságba be kellene jönni. Na most itt a többféle pénzt kapnánk az Európai Uniótól. Az egyik az agrár ügyekre, azokra megkaptuk. Az ki van pipálva, tehát jön a pénz, okosan kell felhasználni, már csak ennyi a teendő. A másik, amit kapunk az Európai Uniótól, de az akadozik az a pénz, a 7 éves költségvetése van az Európai Uniónak, évente fizeti ki a úgymond a konvergencia, felzárkózási pénzeket. Magyarország erre lényegében alanyi jogon jogosult, mert EU tagállam vagyunk, meg hát a fejlettségünk nem éri el azt a szintet, tehát kell, hogy kapjunk pénzt a felzárkózásra.
hát ezek a pénzek úgy hát jövögetnek, nem annyira, visszatartják egy jelentős részüket ezeknek a pénzeknek is. Na most amit meg még nem kapunk, tehát ezeken túlmenően, amit abszolút nem kaptunk ez még meg, a helyreállítás és reziliencia alapnak a pénzei, ez olyan 3000 milliárd körül lenne. Elmúlt hetekben egyébként a kormány már nem csak a támogatást kérte, hanem a kedvezményes kamatozású hitelt is kérte. Hát nincs tudomásunk arról, hogy rámozdulna a brüsszeli bizottság, tehát pozitív döntést nem tudunk. Bizonyos mérföldköveket kell itt a magyar kormánynak ahhoz teljesíteni, hogy ezeket a pénzeket megkapjuk, és igen, mondhatjuk egy negyedik tételt is, ezek a felsőoktatásban, kutatásban az Erasmus és a Horizont pénzek, tehát ezeket most éppen hát úgy néz ki, hogy felfüggesztené az Európai Unió, de a magyar kormány tett olyan lépéseket az elmúlt napokban, hogy esetleg mégis megkaphatnánk ezeket a pénzeket. Tehát összességében túl sok jót nem mondtam el ebbe a pár percbe, de változhat a helyzet bármikor. De ugye azzal kezdte, hogy amikor ugye a forint árfolyamról beszélt, hogy ön is meglepődött azon, hogy most hogy áll a forint, holott ugye még nincsenek itt a források, tehát nincsenek itt az uniós források, stb. De mégis ugye azt lehet tudni, hogy az infláció az komoly problémát jelent. Lehet, hogy a források megérkeznek, meg egy kicsit javul is a helyzet, akkor az infláció is lejjebb fog menni. Jelenleg ugye azt mondták, ezt a nyugdíjgurú volt itt nem olyan rég, Farkas András, ugye 15% lett belőve elsőre a nyugdíj, emelés, ugye azt mondtuk, hogy infláció követő legyen a nyugdíj emelés, de ő már most azt mondta, hogy a Magyar Nemzeti Bank is egy 19,5%-os plafonról beszél. Hogyan tudunk küzdeni most a jelenlegi helyzetben az infláció ellen? És ebben ugye egyértelmű, hogy ebben a Magyar Nemzeti Banknak kiemelt feladata és szerepe van. Igen, hát küzd a Nemzeti Bank a infláció leszorításáért. Kormány is eltökéltet tekintetben, azonban itt két állampénzügyi intézményről van szó, amelyeknek az eszközei, illetve a céljai hát eltérnek egymástól esetenként. Az inflációt, én a legsúlyosabb területét az inflációnak az élelmiszerinflációt látom, 50%-os a élelmiszereknek a drágulása, ez folyamatosan megy föl az ár. És emögött a mezőgazdaságban strukturális problémákat látok, tehát nem hatékony a magyar mezőgazdaság, nincs élelmiszerfeldolgozóipar. És az agrártámogatások, ha megérkeznek, lehetne strukturális változásokat elérni? Kellene. Idáig is kaptunk támogatásokat, de nem voltak meg azok a mélyreható reformok. Világos. A magyar mezőgazdaságban. Nem egy nagy durranás, hogy már elnézést, hogy így mondom, hogy buzát, meg kukoricát termelünk, tehát ott az, meg tejet. Ott az a lényeg, hogy fel kellene dolgozni ezeket a termékeket. Én elég katasztrofálisnak látom, hogy a legalapvetőbb élelmiszerféleségekből sajnos behozatalra szorulunk, tehát tejből, húsból, és hát ezen változtatni kellene, amit megtermelünk, az nem gazdaságos, tehát mondjuk a húst, azt egyszerű, nem is termelünk annyi húst, amennyi kellene, de amit megtermelünk, az túl drága, tehát egyszerűbb azt kell mondjam behozni Dániából, vagy a Németalföldről, lehet ezzel most megvádolnak a nézők, hogy ilyen nemzetietlen gondolatokat mondok, de 32 éve a magyar mezőgazdaságnak az ügye Magyarországon megoldatlan. Tehát ide korszerű, agrárpiaci, rendszerező elvek kellenek, egy olyan gyakorlat, ami üzleti szemléletet tükröz ide, feldolgozó üzemek kellenek ide, bankrendszer kell, amely támogatja a mezőgazdaságot, tehát ezek a folyamatok az elmúlt 32 évben ide bármennyi pénz jött, sajnos nem mentek jól. Azt nem értem, hogy ugye a 32 évet mondott. Ugye nem sírjuk vissza a klasszikus termelő szövetkezeteket, de mégis megfordítva egy modern körülmények között, 21. századi körülmények között, modern eszközökkel
fenntartott szövetkezeti rendszerre lenne szükség, nem pedig az egyéni gazdákra? Hát az egyéni gazdák... Azokra is szükség van, csak hogy túlnyomó, tehát az arányokon kell-e változtatni? Én azt gondolom kellene, mert ugyan a mezőgazdaságban elindult egy birtokkoncentráció, tehát azok a kisebb földterületek, tehát beolvadnak ilyen nagyobb üzemekbe, de egyéni gazdák keretei között. Most az, hogy szövetkezeti gazdaság, azt hiszem szükség volna ezeknek a értékesítési és bizonyos termelési típusú szövetkezeteknek a újjászervezése, csak nem kizárólagosan, tehát nem csak azok kellene, hanem úgy vegyesen alkalmazni. De a fő problémát én abban látom, hogy hát az állattenyésztéssel foglalkozóknak nincs földterületük, ezeknek az állattenyésztő telepeknek. Ha megtermelik a tejet jellemzően tápokból, ami eleve drága tej lesz, akkor nincs feldolgozó üzem. Tehát hihetetlen, de Szlovákiából jön be a tej Magyarországra, meg hát húsból is, tojásból, burgonyából, nem vagyunk önellátóak. Ez utóbbiból 50%-át se termeljük meg a éves szükségletünknek, noha a természeti adottságaink ehhez megfelelőek. Értettem. Azt mondja meg nekem, legyen szíves, hogy akkor mindezek fényében mondjuk fél évig, mondjuk júniusig mire számítsunk, merre tud elmozdulni a gazdaság egésze. És hogy ezek a változások, amikre szükség lenne a mezőgazdaságban, ezeket milyen gyorsan lehetne lebonyolítani, hogyha mindenki ezt akarja? Nagyon gyorsan kellene. Én azt látom pozitív jelnek, hogy miniszterelnök úr nagyon elkötelezett az inflációnak a leszorításába. Év végére egy számjegyű inflációt szeretne, hát nosza rajta, fogjunk össze. A legegyszerűbben a hazai mezőgazdaságnak a újjászervezésével lehetséges. Na most, hogy ezzel az agrárigazgatással, agrárirányítással, hogy ez mennyire lehetséges, hát kétségeim vannak e felől, de jó volna, hogyha nem lennének kétségeim, és akkor ez az agrárágazat átalakítás megindulna. A másik, ami az inflációt mérsékelhetné, az pedig az, hogy hát a gázpiac és az olajpiacnak a kedvező alakulása, hogyha folytatódna, akkor olcsóbb lenne a termelés Magyarországon. Most február 6-ával alacsony volt a rotterdami gáztőzsdén, február 6-a igen, a gáztőzsdén a gázár, és 275 forint per köbméterért most újrakötötték a magyar állam vett gázt, és akkor újrakötötték a közintézményekkel a gáz szerződéseket, tehát újra közbeszereztették. Ezzel azt kell mondjam, erre az évre talán a gázfűtőanyag rendelkezésre áll, most jelenleg jó az olajnak is, még egyelőre a világpiaci ára. Kérdéses, hogy a múlt vasárnap bevezetett újabb Európai Uniós olajszankciók mennyire érintik majd a piacot, de hát vannak olyan jelek most a gazdaságban, hogy tovább tudunk működni, és a problémák így kissé, amiről a beszélgetésnek az elején beszéltünk, kicsit enyhülhetnek. Világos. Jövőben, tehát jó hír is van a sok rossz hír mellett. Az infláció elleni küzdelemben ugye mi magunk is részt kell, hogy vegyünk. Rendszeresen szerepel itt a Pirkadatban, általában én szoktam kérdezni Binder Istvánt, aki az MNB felügyeleti szóvivője, és mindig van egy fogalom, amit szoktunk emlegetni, ez a tudatos fogyasztó. Hát ugye nekünk is, ezt kérdezem is egyben, hogy mi úgy tudunk küzdeni az infláció ellen, hogy nem azonnal, tehát hogy nem a fogyasztás maximalizálásra törekszünk, hanem megpróbálunk ennél okosabban, tudatosabban gazdálkodni és élni. Hát igen, ez a Minden István, amire utalhat, az a pénzügyi tudatosság, persze, tehát a háztartások, családok, tehát hogy... Ez az infláció elleni küzdelemnek lehet az egyik alapja ezek szerint. Talán, hogy most ezekben nehezebb időkben még lehet munkanélküliségi problémák is lesznek az országban, tehát keresettek jövedelmeknek a reál értéke, hát talán szinten van. Németországban egyébként 4%-os a reálbér csökkenés, ahol csak olyan 10% körül van az infláció, tehát vannak problémák itt előttünk,
előttünk, és talán a vásárlásoknak a visszafogásával, hát a legszükségesebb dolgoknak a megvásárlásával lehet az infláció ellen küzdeni, de az a helyzet, hogy ez az infláció, hogy nő vagy csökken, az nem annyira egy családtól függ, vagy a sok családtól függ, hanem attól, hogy az országnak a külső feltételrendszere, a makrogazdasági ügyek hogy alakulnak, fiskális politika milyen irányt vesz a következő hónapokban, kapunk-e az Európai Uniótól pénzt. Tehát arra van szükség, hogy tehát a sorokat rendezzük, és a magyar gazdaság most egy ilyen túlélési üzemmódban van, mint ahogy a világ szinte minden országa. Egyesek szerint már nem lehet Európában válságról beszélni, mert hogy jönnek fölfele az uniós országok. Ez ön szerint mennyire igaz? Hát, gyorsan beszélhetünk még erről egy percben. Hát abszolút nem igaz, mert éppen néztem a nemzetközi statisztikákat, és a 2022. decemberére mi nagyon jó ipari teljesítményt értünk el, 6%-os naptári hatásokat is figyelembe véve, 6%-os ipari termelés emelkedés van. Németországból 3,9%-ról kaptunk híreket, csak igen, a németeknél ez mínuszban van a 3,9%, tehát a német ipar 3,9%-kal visszaesett, tehát a magyar meg csodája 6%-kal nőtt, tehát 10%-os deficit van. Na most mi ebben nekünk a németek vonatkozásában a fő probléma? Az, hogy nekünk a fő exportpiaci felvevőnk Németország, és hát hogyha ott visszaesés van, a megrendelési állomány, rendelési, bizalmi indexek, hogyha romlanak, azt a magyar gazdaság is meg fogja érezni. Hát, mi meg megérezzük, hogy mi lesz még idén. Reméljük, hogy jobb lesz a helyzet, önt pedig visszavárjuk legközelebb. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Minden jót kívánok. We'll be right back.